hagyományos bejáratnál. Gyertek be, megyünk, és egy-két árussal beszélgetünk, jó? Sziasztok! Itt vagyunk a Kecskeméti piacon, még mindig ezt a sorozatunkat folytatjuk, és meglátogattuk Erikát, akinek a családja savanyúságokkal foglalkozik. Most már hány esztendei, Erika? Hát én 30, a szüleimmel már hamarabb kezdték, még 20 fajtot a savanyúkábozta, amikor én még pici voltam, amikor már besegítettek. És akkor nézzük már egy kicsit a kínálatot. Ami most a szezonban nagyon-nagyon fontos, az a savanyúkáposzta, tele van C-vitaminnal, tele van mindenféle több száz vitaminnal mondhatnánk. Ő fogy a legjobban most? Igen. Ebben a szezonban? Igen. És levét is viszik az emberek? És még mi az, ami így a kínálatban azt mondod, hogy top 100-as, tehát abszolút imádják? Csemegeuborka, kovászos uborka, vegyes vágott és a töltött paprikák. Abban van csípős is? Igen. És melyik egyébként a keresettebb, a csípős vagy a csemege? A csemege. Komolyan? Igen. Azt gondolnám, hogy Magyarországon vagyunk, magyarok vagyunk, és mindenben csak a csípős, nem? Igen. Régebben tényleg a csípős nagyon menő volt, de most nagyon visszakeltünk. És akkor ezek pedig mind frissek, meg saját Így van, igen. Sőt, van még ilyen káposztával töltött paprikánk, ez a pici, édeskés és ennyi csípős. Nagyon finom. Ó, ez isteni, ez isteni. Ő egy csípős vödör lesz, amiben minden van. Jó. Ez is sárga dinnye is. Igen. Ó, de szép, egy kis sárga dinnye. És ugye arra is figyel az Erika, hogy milyen szépen díszíti be. Tehát látjátok, ahogy rakja be az Erika vödörbe, hogy milyen szépen ilyen díszített lesz, hogy gusztusos lesz. A színek azért jó álljanak. Így van, ez látszik a 30 év rutin. Kovácsiótól kezdve. Sőt, még képzeld el, még fokhagymával töltött szilvánk is van. Na, azt feltétlenül megkóstoljuk. Nagyon jó, sőt, És szeretsz itt a piacon lenni? Tehát az élmény az ugyanolyan retro, ugyanolyan jó érzés kijönni? Igen, ugyanaz, csak a korai kelés, az nem. Korai kelés, az mit jelent? Én minden nap fél 5-kor szoktam kelni. Igen. És ha szabad-e kérdeznünk, én jól tudom-e azt, hogy édesanyád még itt van, segít neked? Így van, 84 évesen. 84 éves. És akkor ezt mondjuk már el a nézőidnek, hogy miért szoktad mindig mindenképpen, hogy tegyünk rá levet. Hát az elállás miatt. Így is nagyon jó, lé nélkül is eláll, de egy savanyúság, hogyha valahajta lé, egész más az íze. Ízesebb, ugyan a savanyú nem felül olyan gyorsan, sokkal frissebb, sokkal másabb. Hát felbontás után azért hűtőbe érdemes tartani. Hűtő nélkül is el van, de inkább hűtőbe kell tartani. Ez el van. Hát a szavatosság alapján 3 hónapot írunk rá, de el van tovább is, 5-6 hónapig is. 5-6 hónapig. Mert ugye attól függ, ugye mikor hűvösebb van, akkor tovább, majd ahogy persze melegszik az idő, akkor ugye azért kicsit rövidebb, de a 3 hónap azt tuti. Jó. És hát nagyon egészséges. Tehát Igen. most nagyon divatos a mikrobiomnak és a bélflórának. Igen. Ez egy alapvetően nagyon egészséges dolog. Ilyen lett a kis vödörkel, lesz. Gyönyörű. De én mindenkinek a savanyúkáposztát ajánlom legjobban. Tudom, hogy mindenhez nem lehet fogyasztani, de nagyon sok emésztési problémára, cukorra, nagyon sok problémára viszik. A savanyúkáposztában, akkor tartósító nincs, csak só meg fűszer, de mi maga vélemény, minden nyírszalmakoztak hagyományok, szóval. Igen. A savanyúságban a kovászos uborka, az abban még gluténérzékeny is eheti, annak az a fő tulajdonsága, meg az is emésztésen mindenben. Szaharinnal édesítetek. Így van. Igen. De vannak, amik azért nem édesek, mert ugye ami nem édes, mint paprikák is, vannak erősek, ugye ezek nem édesítősek egyáltalán, de vannak nem erősek, és ezek sem édesítősek. A töltősek azok igen, a uborka ugye az is, vegyes vágott is, meg van még relatív szilvácska is, Fokhagymás. fokhagymával töltött szilva. Igen.